Nagyon jó. Mondd, miért vagy ilyen szürke, drága barát? Szomorú vagyok, mert nem kaptam meg a boromat. Töltök neked egy kis Pinot Gris. Köszönöm. Na de honnan a név? Ez a szőlőfajta a Pinot Gris Franciaországból indult nemzetközi hódító útjára. Az olaszoknál Pinot Grigio, német nyelvterületen Grauburgunder, nálunk szürke barát néven kerül forgalomba, ez a szőlőfajta hazai neve. Palackon azért nem szürke barát szerepel, mert ez a bor Badacsonyban, badacsonyi szürke barát néven a múlt rendszerben még inkább egy ilyen olcsóbb, félédes, félszáraz asztali bor volt, és sokaknál ez a régi beidegződés még megvan, és mi szerettük volna ezt elkerülni. Azért ez a bor sokkal jobb annál, mint hogy ilyen régi rossz emlékek miatt valaki ne vegye le a polcról. Egyébként maga a fajta egy színes egyéniség, bár fehér bor készül belőle a legtöbb borásznál, a szőlőhéja színes, kékes árnyalatú, tehát ha valaki sokáig áztatja héjon, akkor egy ilyen rozés vagy schilleres, halványvöröses szín is megjelenhet benne. Egészségetekre!